dobre utre, azt hiszem az jó napot, de tök mindegy. Ott vannak a motorok. Fasz a mi, nehogy ömlik a víz. Veszed ki a kovászos uborkát, hogy harapjál bele. Ez az. Ez olyan, mint a népmesében, hogy hol volt, hol nem volt benzin. Van egy kis meglepetésem. Megjöttek a kalandorok. Jó reggelt, Moszkva! Dobre utre! Azt hiszem az jó napot, de tök mindegy. Jelenleg 4 óra és 44 perc van, 16 perce vagyok talpon, és pakolások vannak, az idő szerencsére jó, mindjárt megmutatom. Kicsit hűvös van, 16 fok, de nem esik az eső, és ez így pont jó, legalább megébredünk. Irány a határ, 627 kilométert mutat a Google, le tudtam tölteni offline-ba. Az internet nyetu, VPN nyetu. Kicsit várom, hogy már lejárjanak ezek a VPN-es dolgok, srácok, most már azért fárasztó. Na jó, jelentkezem a reggelitől, és majd a motortól, Ragnárral újra nekivágunk. Reggeli! Nincs szalma krumpli, de már megszoktam az utóbbi napokban, hetekben, nem baj. A tegnapit, igen, helyettem a sok kínai, mindjárt mutatom. Tegnap rosszul mondtam, nem Európába érünk vissza holnap, már most is Európába vagyunk, hanem az Európai Unióba, úgyhogy mea culpa. Na, nézzétek, mit teszünk a kínaiakat. Azok ott mind kínaiak, mind. Hangosak. Hangos kínaiak. Attila, hogy vagy reggel? Jó, Minden zsír? Melyik határra? mink a határozottan. Határozottan, és ezt esszük, hogy tudjunk menni a határra. Ez zöld virsli, fehér virsli és barna virsli. Na, jó étvágyat! Pá-pá! Egy perccel később. Esőruha, hogy jól induljon a nap. Nézzétek meg, az előbb semmi nem volt, és most, hogy kell induljunk, ott vannak a motorok. Fasz a mi, nehogy ömlik a víz. Azt a mindenségit. Na ez bátyjáék. Menjünk hazafelé, ha jó lesz az. Azt az eső, kesztyűm a táskába, a motornál. Király. Tank! Nem ilyen jó kezdés újra motorozni, nem? Pont ilyen időre, ha vágytam, az éjszaka pont fixerről álmodtam, hogy milyen jó lenne ilyen szaresőbe, de legalább 18 fokon, ha jól látom. És mindjárt el kell térjünk. Szerencsére tegnap jó időt kaptunk el a Vöröstéren, úgyhogy kicsit tudtam nézelődni is. Venni hűtőmágnes, nagy dilima hűtőmágnes vevés. Jó, mert otthon kirakod a hűtőre, és amikor veszed ki a kovászos uborkát, hogy harapjál bele, akkor eszedbe jut, hogy hú, milyen jó is volt annak idején, itt vagy ott vagy amott, vagy mit tudom. Az előbb úgy felpriccolt egy kocsi, hogy semmit nem láttam, de tényleg zéro, nada, semmi. Mi most is, né? Hogy nyomják a vizet?
Ez az. Azt a kurva anyádat. Mi? Tessék, ez most mi? Na, mintha tisztulna. Csak nem arra, amelyre mi megyünk. A nyakamnál már be is vagyok ázva. Király! Szívem, ezt neked videózom. Tudom, hogy bírod ezeket a szemeket. Nézzétek meg, ilyen menő. Hello! Jó álmos a szemed, nem aludtál az éjjel? Sokat mi se. Úgy meg van állva a víz, olyan szökőkutakat csinálnak, bazeg, jó, hogy le tudtam húzódni, igaz volt egy T5-ös mellettem, de szerencsére beengedett. Hát ez így izgi lesz 560 km-en keresztül, és ott még csak a határ van. Csinos, csinos. Élvezem. Ja, jut eszembe a gondolat. Tegnap a repülőn megnéztem ezt az Easy Wheels 1986-os amerikai, hát most már komédiát, és hú, hát nagyon sokat nevettem, tehát tényleg, tehát biztos ti is vagytok így, hogy gyerekkorotok nagy filmjei, nagy ikonikus filmjeit, mikor megnézitek így 10-20 év távlatában, akkor elájultok, hogy te jó Isten, hogy tudtam én ezt bevenni, vagy hogy volt ez akkor olyan jó, tehát most, édes, drága Istenem, tisztán visszajöttek az emlékek, meg voltak azok a jelenetek, minden, de hát eszméletlen nagyokat röhögtem. Az egy kretén vígjáték ahhoz képest, hogy gyerekkoromban hogy láttam. Na, de hát ez ilyen. Nincs mit tenni. Köszönöm Kis Jánosnak még egyszer, hogy megírtam. Én tényleg évek óta kerestem ezt a filmet, most már többet nem fogom megnézni szerintem. De ha akartok egy nagyon-nagyon banális, süket filmen röhögni, akkor egy másfél órát megér. Kemény, na. Jó, mondjuk 40 éves film, azt azért tegyük hozzá. Na, gyorsan megálltunk egy felöltözésre. Kicseréltem a kesztyüket vízállóra, már ideje volt. Szarrázott a kezem. És közben vegyek vissza a markolatfűtésből is. Közben még felvettünk egy kabátot is, mert azért a 17 fok 100 km/h sebességgel egy idő után csak átfúj azért, csak lehűt tulajdonképpen, és most így az utolsó napokra nem hiányozna egy megfázás. Kicsit enyhült az időjárás, most már csak summer kale, ahogy az angol klasszikus mondja, de na, még van amit menni, 517 km, jöttünk egy 100-as durván. Jelenleg 280 km-re van üzemanyagunk, 7,5 liter még a Giant Loop-os táskába, köszi Nordica, és itt most úgy nézem, hogy itt nagyon nincsenek benzingondok, de amikor mi a döntést meghoztuk, akkor bizony volt mindenfele, Novosibirszkben mai napig, mondjuk itt Moszkvában is láttunk azért nagy sorokat. Ez olyan, mint a népmesében, hogy hol volt, hol nem volt benzin. Na, ez van. Megyünk tovább, haladunk, megyünk előre, nem nézünk hátra, és irány a határ. Milyen érdekesen vannak felrakva az oszlopok ide az út szélére, nem benne a földben van, hanem az útból jön ki. Na, még ilyet se láttam, mióta attól a szemem kifakadt. Hey! Tankoltunk, fullon vagyunk, és van egy kis meglepetésem. Ez, hogy sikerült, nem ejtettem le, jött egy kő, és pont a sarkát, nézd csak. Nézd csak, de jó az nekem. Na mindegy, ettől
Ettől még működik, szerencsére nem is esik, de azért marad a ruha. Hát akkor még valahol valamit kapott élte. Jó vég, de nem. Pont a kamerám sorkát, de tényleg, na, most nem tudott volna még 1 centivel arrább menni, hogy lepattanjon a vállamról. Jaj, mindig van valami. Mindig van valami. 1 óra múlva, ejszé. Egyet osztom, akkor a víz van, bakker. Egyes sorba állunk. Még van 180-ra benzinünk, de most nem kockáztatunk ezzel, ha megakasztjuk. Még lehet, hogy elég lesz a határig, bár 4.16, na, mindjárt kiderül. De nem volt olyan nagy a sor, és amit láttátok az előző kutaknál, se nagyon volt még benzin. Úgyhogy most itt egyet tankolunk. Nem is néztem, hogy mennyi, de hát igazából totál mindegy. Csodaszép ez a kvarc itt a sarkán, kurva anyját. Na mindegy. Ez van. Na. Ki ez a jóképű kalandor itt az ablakba? Ha? Nos. Még 416 van. 316-ra van benzinkénk. Ja, és ez még csak a határ, onnan még lehet kell mondjuk egy 60-at. Úgyhogy izgi-bizgi. És elvitte a víz a szappant, utána küldtem a kappant. Ez a zene szól a fülembe Tamirtól. Tudjátok, Tamirról már beszéltem, jól adja. Oszta, ez meg a Szenegálinál is nagyobb fekvőrendű. Mondjuk annyi szerencsém van a kamerával, jó, hogy nem a lencse törött be, mert akkor cumi, mert a 4-esé nem talál, 4-esen nem jó a mikrofon. Itt azért már van sorocska. A Teboilnál ez volt régebb a Shell. Na, jól jártunk, mi keveset kellett várjunk. Milyen szürreális az a szobor ott úgy, ahogy így kimagaslik onnan a növények meg a fák közül. Lássuk, hogy mi az. Amúgy milyen durva, hogy az egész út során, sőt még otthon a felkészülésnél is ezt a Giant Loop-os táskát, ezt a 7,6 literes, vagy 7,5 fene tudja literes táskát végig arra tartogattam, hogy majd a Pamíron, vagy majd Mongóliába, hogyha nem lesz benzin, akkor szedjen ki a szarból szép magyarul, és erre felbakker sehol nem kellett elővenni, csak Oroszországon. Hihetetlen! Na, de jó, hogy volt. Amúgy hasznos cucc, nem másért, csak így az, hogy azért fér bele. Van ennél nagyobb is, lehet kapni Nordicánál például minden méretbe. Viszont azért is jó, mert van vele töltsér, nem kell ott szerencsétlenkedni, hogy kilosogtatod, meg ilyesmi. A másik, hogy könnyű helyen elfért végig, az SV Motec Drybagembe volt legalul. Most amióta összebenzineztem, azóta van itt hátul. Viszont a másik dolog, hogy akár fel is tekerheted, berakhatod táskába, oldalra felkötöd, stb. Tankcsapdák. No, és csak azon kezdtem itt elgondolkodni, hogy tényleg baszki, végigjöttünk a félvilágon, olyan elhagyatott, eldugott világvége helyeken, ahol tényleg nem kellene legyen benzin, és erre fel itt Oroszországba kell használjuk, már második szó van tele, vagy harmadik szó, már fene se tudja. Na, érdekes.
1 perccel később. Megálltunk levenni az esőruhát, reméljük ma már többet nem kell felvegyük, sőt hazáig is remélem, hogy többször nem. Beletöltöttem a benzint a benzintáskából, és így 280 a hatós távom, és 251 a határ. Na, úgyhogy most már ezzel valahogy elérek, Attila is elér, mert neki ugye 30 literes a tankja. Na, húzzuk neki még 2 óra 53 perc, 250 km, és jöttünk 411-et, mínusz 43-70-et. Nem nulláztam le, reggel elfelejtettem ott a nagy esőbe. Na, haladási van. Ritka egy ilyen táblát látni. Mondjuk itt ez a zóna kb. Ugyanaz, mint Svédország, Norvégia, Finnország, úgyhogy nem csoda, hogyha vannak itt jávorszarvasok. Músz. Nem motomúsz, hanem motomusz. Na, a tankolás meg volt, ettünk, vettünk valami rákcsát a határra, vízünk van, és 290-re benzinünk, és 181 a határ, úgyhogy most már tuti, hogy átérünk. Valamit magyarázott a fickó, hogy csak egy rendszámra lehet venni, meg hogy regisztrálni kell, meg nem tudom, de aztán végül kaptunk 15 litert, 5-öt nekem, 10-et Attilának. Közben meg van egy jó kis csepergő, de valahogy már menjünk ki ezekből az esőkből. Na létszik, nem akarok megint beöltözni. Na srácok, megálltunk egy pillanatra, mindjárt következik a határ, és levesszük a kamerákat, hogy most azzal is ne kelljen ott még bajlódjunk, mikor közel érünk. Szorítsatok, kívánjatok sok szerencsét, és remélhetőleg pár óra alatt végzünk, és nem tart olyan nagyon sokáig. Ahogy a túloldalt vagyunk, jelentkezünk. Csumi! Pár óra múlva, azt hiszem. Testvéreim az útban, ott van az Európai Unió zászlója, és abba az irányba az Európai Unió. Itt vagyunk Lettországban, hála az égnek, 2 óra valamennyit tartott az orosz oldal, és körülbelül 20 percet a lett. Megérkeztünk, hál' Istennek. Itt van Ragnar újra Európában, rendesen örülök. Nekem még nincs internetem, mert a VPN-nek miatt kidobott mindenhonnan, ahova be voltam valaha jelentkezve. Úgyhogy délután lesz még amit csinálni. Lássátok az arcomat és ezt a mosolyt? Remélem igen, mert én nagyon örvendek, hogy visszaértünk az úgymond civilizációba. Ne értse félre senki, nagyon jó volt Oroszország is, csak ez a GPS, VPN, stb. Reggel 4:30-kor keltünk, és 650 kilométert jöttünk eddig zuhogó esőbe, de tényleg zuhogó, brutál esőbe. Akkor levetköztünk, kisütött a nap, felöltöztünk, a határhoz értünk, csomót vártunk, szétszedtek mindent, kibontottak, megtapogattak, éppen meg nem szagoltak, és mindegy, valahogy a lényeg az, hogy átjöttünk, már nem kell benzint se hozni, mert találunk itt a benzinkútnál, és 48 percre foglaltunk innen egy szállást, úgyhogy na, a tegnapi videózás még nincs megvágva, de ti azt már láttátok valószínű, vagy látni fogjátok, fene tudja, már nem is érdekel. A lényeg az, hogy egy időzónában és egy Európai Unióban vagyunk veletek. Yeah! Na menjünk! Csapassuk, a kamerám az egy kicsit itt megszenvedte a dolgokat, de hát ez van, inkább a kamera törjön, mint én. Na, hajrá, mehetünk! Nem tudom, hogy a sors iróniája, vagy micsoda,
de a reggel láttátok milyen időben jöttünk, és most, hogy beértünk az Unióba, süt a nap. Úgyhogy nagyon jó volt Oroszország, és innen is köszönöm az összes új barátomnak, új orosz, meg román, meg moldáv, meg mindenféle barátomnak, aki egy kicsit is hozzájárult ahhoz, hogy ez az oroszországi kalandunk ilyen jó sikerüljön, és tényleg lássunk is valamit. És köszi Nazárnak, meg Galinának, meg Szergejnek, meg Elenának, meg Nikunak, meg mindenkinek, hogy tényleg időt és energiát nem kímélve vezetett körbe, segített, kivitt a reptérre, foglalt szállítást, transportot, a VPN-nekbe segített meg mindenbe, és nem utolsó sorba pedig köszönöm nektek, hogy néztétek az orosz meg a többi részt is. Most egy kicsit el vagyunk maradva a vágással, az az igazság, de ti ezt már max. Egy-két nap szünet van, de most már jönnek a részek, és így, hogy beértünk az Unióba, így kicsit mi is jobban tudunk számolni, és a Sátoraljaújhelyi találkozó időpontját is jobban be tudjuk lőni, és arra gondoltam, hogy a Zoleo linket meg fogom osztani hamarosan, hogy lássátok, hogy merre járunk, hogy aki esetleg oda jönne, az tudja belőni, hogy kb. Mikor, hol vagyunk, hogy érünk oda, vagy ilyesmi. Ja, és köszönöm az összes támogatómnak, nem fogom felsorolni, mert nagy a gyanúm, hogy ki fogok hagyni valakit, és az nem lesz jó. Úgyhogy tényleg mindenkinek köszönöm, aki hozzájárult ehhez a kalandhoz anyagilag, meg pozitív energiákkal, meg jó tanácsokkal, meg kedves szavakkal, és köszönöm szépen a Revolutos támogatásokat is, nagyon sokat jelentett, és nagyon sok mindenbe belepótolt, hogy ez a kaland így sikerüljön, ahogy eddig a pillanatig sikerül. Jelenleg 4:30 van, a Ragnar órája még a Novoszibirszki idő szerint van, úgyhogy ott már 8:30. Igazából ennyi most, ami eszembe jut. Örülök, hogy itt vagyok, és annak is, hogy mi egy gólya, annak is, hogy nem volt semmi komolyabb technikai bajunk, és reméljük, hogy nem is lesz hazáig. Kalandot nem keressük, az eddig is megtalált, és valószínű ezután is megfog. Most már csak egy jó tusolásra vágyom, és valami kajára, mert a reggeli rég volt, és az a hotdog, amit ott az orosz benzinkútnál lettünk, az annyira nem egy nagy gasztronómiai élmény volt, hogy így fogalmazzak, de segített. Na jó, srácok, jelentkezem az útról, testvéreim az útban, üdv az Európai Unióból. Rezeknébe megyünk, ami innen 39 km, és hát a táj nagyjából ugyanaz még, mint ahol átjöttünk. Nem is fog még változni, amúgy voltam itt a balti államokban már autóval, nem rossz, érdekes. Rigába is, Tallinnba is, Vilniusba is. Úgyhogy ezek most biztos, hogy kimaradnak, srácok. Tudom, aki szeretné ezeket látni, azok lehet csalódnak egy kicsit, de én most már nagyon hazafelé tartok. 50? Már 52., 53. nap. Ennyi nap után már nem hoz lázba, és a másik az, hogy így kezdtem pörgetni a fejembe, hogy milyen helyeken jártunk így az elmúlt hetekben. Nagyon-nagyon-nagyon komoly, tehát annyi élmény, meg annyi látnivaló, meg érdekesség, meg érdekes emberek, meg kultúrák, meg minden, hogy szerintem az agyam fel se tudja dolgozni ezeket. Jó nagy vihar volt itt, srácok. Ahogy beértünk, ugye az én telefonom még nem működik, de Attila kapott egy üzenetet, hogy nem tudom milyen durva, brutál vihar van, hány km/h szelekkel, meg ilyesmi, és azért látszik is itt most nem, de körforgalmakban is látszott, hogy azért behozott ezt-azt a víz,
és kidőlt fák meg minden. Na hát mi annak az orosz verzióját sikerült élvezzük egy pár órán, pár száz kilométeren keresztül, de hát szerencsére jó esőruhánk van a Motomusztól, úgyhogy nem volt probléma. A kesztyűm az szarrázott, de most direkt azért húztam vissza, hogy amire a szállásra érünk, száradjon meg. Na és itt vagyunk Rezeknébe, vagy nem tudom, hogy kell mondani. Na nézzétek, csak erről beszéltem, hogy azért a korhadt száraz ágakat lekapta a fákról. Hát otthon is, hogyha jól tudom, ilyesmi viharok vannak. Nem baj, csak hazafele most már olyan jó lenne ilyen szép napsütésbe hazaérni. De hát ugye, ember tervez, Isten végez. Ami még nagyon jó, és tényleg nagyon csípem, hogy végre bármit el tudok olvasni a táblákon, meg mindenhol. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon jó dolog. Ugye az utóbbi időben Mongóliába tudtam még valamiket kiolvasni, ahol írta, nem csak mongolul, azelőtt Kínában uku, és az oroszoknál se. Na, hát ez ilyen, ott a hotelünknél. Hotel Restart. Restart, újra kezdjük az Európai Unióban. De inkább csak azt mondom, hogy Európában, jó? Hát persze, hogy a behajtani tiloson megyünk be, hát miért ne? Románok vagyunk, ugye? Vagy milyenek vagyunk? Már nem is tudom. Jó van. Jaj, nem mondtam adatokat? Majdnem elfelejtettem. Na srácok, azt mondja, hogy Trip Info. Tehát 728,5 kilométert jöttünk, amiből 40 ugye a tegnapról volt, vagy tegnap előttről. 5,1-es fogyasztás, mert azért téptük neki. 7 óra 19 percet ketyegett Rágnár, és 99 km/h átlagsebességgel szágódottunk ide, ehhez a Hotel Restarthoz. Viesnica. Hotel Viesnica Restart. Na, lássuk, hogy hova kell parkoljunk, mert biztos, hogy nem ide, de mindjárt megmondják. Na, majd mutatjuk a szobát. Csúj. Honnan jön ez a lift? Üzbegisztánból? Na. Második emelet a kettőből, vagyis a első emelet igazából. Hellóztok, ti is vibráltok? Milyen szépen eltörött a kamera. Mondjuk jobb, mint a lencse, mert azt nem tudnám most kicserélni, viszont a lencse törött volna, azt ki lehetne cserélni. Úgyhogy 207, ott van a miénk a szoba. Megjöttek a kalandorok. 54 euró volt, plusz 7 per fő a reggeli. De bármi jó. Ó, nem ilyen szép. Milyen dizájnosak a székek. Nagyon jó. Másik? Légkondi, kell neked? Akkor legyen neked a másik, léci. Na srácok, meggyüttünk, és nézzük a légkondinak a márkáját. Szeretem, ahol írja a nevem. Alpicare. Olyan, de Praktiker. Na, testvéreim, az útban ez a szobánk. Megmutatom a fürdőt mindjárt. Csak gondolom, be kell tegyünk egy kártyát, igen. Voilà, lőn világosság. Csak nem a fürdőbe. Hú, kell itt kapcsolni bármit is, passz meg. Tudom. Na, this is it. Pakolunk ki gyorsan, és rendelünk kaját a bolttal. Egy óra múlva Ejsze. Tudjátok, mi jó még az Európai Unióba? Az, hogy működik a bolt, és lehet rendelni a bolttól, nem a boltból, kaját, és nézzétek csak meg, hogy mit rendeltünk. Ő Attilát, nem Attilát. Káposztát. Szalma krumpli is van, igen, nyami, finom. Hagymakarika. Egy hambi, hagymakarika, és egy ücs is valahol hányódik a Hesburgertől. Na, megérdemeljük ezt a kaját, de nektek is nagyon jó étvágyat, hogyha eztek. Pá.